A szöveg felolvasóinak két fontos dolgot kell tudniuk. Az egyik szereplő, Ferenc Süket Néma, ezért az ő tolmácsa Anikó segítségével kommunikál. Az ő közös nyelvük a jelbeszél. Anikó ezt fordítja. Ildi! Ildi! Igen? 12 itt vannak. Melyik a Ferenc? Nagy Ferenc, itt vannak ketten. Ketten? Jó, enged. Ezt nem nagyon értem, miért jönnek ketten. Csak egy embert hívtam. Látom, hogy van itt valami fogyatékkal élő utasítás, na mindegy. Jó napot kívánok! Jó napot! Kovács Érikó! Nagy Ferenc. Magát is bemutatja. Horváth Anikó. Gondolom, ön lesz a tolmács. Igen. Mi más lennék? A felesége, vagy mi? Ennek a nőnek biztos, hogy Dolce & Gabbana parfümje van. Meglepően helyes a fickó. Akkor... Sok ez a parfüm. Nem is tudom. Zavarban vagyok, hogy akkor kinek beszéljek, hogy önnek, vagy a tolmácsnak. Nyugodtan beszéljen Ferencnek. Ja, értem. Jól van. Ferenc, megkaptuk a papírokat az előző munkahelyéről. Tehát az előző munkahelyről az értékelést, és úgy érezzük, hogy... Ez a nő azt hiszi, hogy én is süket vagyok. Én nem beszél normálisan, annyira mimikus. Hogy ön... Olyan kíváncsi vagyok, hogy vajon milyen hangja van. Tehát, hogy nagyon jó ajánlásokat kapott az előző munkahelyéről, a Color Plus-től, ahol ugye az elemzéseket végezte, és azt szeretném most megkérdezni, hogy az előző munkahelyén volt-e süket munkatársa, vagy olyan, aki nem beszél, nem hall. Közben megy ilyen tolmácsolás. És amikor Ferenc ezt megértette, válaszol, ez pedig Anikó tolmácsolja. Igen, volt. Tehát tudtak, ők tudtak kommunikálni egymással, vagy... Miért nem gondolja ez a nő, hogyha egy süket van, ott tuti, hogy lesz még egy csomó? Csak az a kérdésem, csak az, hogy ön minden nap kísérje az urat a munkahelyére, vagy hogy fogunk kommunikálni, tehát hogy ezt... Remélem nem jön ez a nő, mert nagyon unszimpatikus. Süket mutogat. Mit mondott? Én nem értem, bocsánat. Fordít. Velem miért nem beszél? Ja, elnézést, tehát, hogy jó. Mi tudunk kommunikálni a jövőben? Vagy mindig kell tolmács? És most hangosabban kezdett el beszélni, a Dolce & Gabbana nem teszi okosabbá. És hogy a tolmácsot azt mi fizetjük el, vagy ön fizeti, vagy ezt nem tudom. Most mondom, a cégnek nincs erre kerete, hogy a munkatársaknak ilyen, nem is tudom, hogy hívják önöket, ilyen kommunikációs akadályok. Egy másodperc. Elnézést! És azt szeretném kérdezni, ezt most ne fordítsa le. Tehát, hogy ne fordítsa le neki, csak öntől kérdezem, hogy ő teljesen, tehát épértelmű, vagy tud olvasni, meg írni, mert... Na, hogy le fogom fordítani. Tudok szájról olvasni. Tehát nagyon érdekelne, tehát
nem kell a Ferenccel... Nézzel, Ferenc azt hiszem, mindkettőnknél okosabb. De ezt csak így köztünk mondom. Hát fogyatékos, hogy lehet okosabb. Á, jó, hát akkor nem is tudom, mit kérdezhetnék. Hát minden le van itt írva a papírra, és hát akkor... Ne hozzám beszéljen, nyugodtan beszéljen Ferenchez. Istenem, hát ez nekem nagyon kínos. Nem is tudom, nehéz ezt kezelnem. Mit akar, mit csinálja? Jaj, de izgalmas. Most mérges. Ezt most gondolom, látom a menyikáján. Kicsit paprikás, igen. Kedves asszonyom, maga... Én megpróbáltam, hogy mit mondhat. Csinálja. Hát, ha a jövőben is szükség lehet arra, hogy együtt beszéljünk. Maradjon csak ki most ebből. Próbáljuk meg, hogy... Na... Hogyan beszéljünk? Azt hiszi ez a nő, hogy ez egy activity, társas játék. Komolyan, és ő egy HR pozícióban van, én nagyon kíváncsi vagyok, hogy a lapra szívecskéken kívül rajzolta valamit. Tehát akkor reggel jönni 8. Jó, ez a kapunyítás. Anikóna, hogy van a kapu? Elnézést, csak nem tudom, hogy van az, hogy kapu? Hogy? Bele fogom verni a fejedet abba az asztalba. Csak hogy a kapu, azt szeretném elmutogatni. Hogy is van az? Ezek az emberek nagyon nem kedvesek. Én próbálok nyitni, és nincs látszatja. Értem. Figyeljen csak, csinálja ezt. Így? Igen, az szuper lesz, az jó. Nem. Ez nagyon izgi. Szóval, így van a kapu? Igen. Akkor 8, most felállok. Mindenképp. Kapu nyit! Jól van. Hát én szerintem ez már egészen jól megy. Az az igazság, hogy próbaidőre tudnánk felvenni Ferencet. Az első hónapban meglátjuk, hogy hogyan megy ez a feladatkiosztás, hogyan értjük egymást, és hát nem tudom, hogyan tudjuk megoldani ezt a tolmácsos dizsdát, de hogy nagyon-nagyon jó lenne, ha mindig jönne hozzá a fordít. Azt kérdezi Ferenc, hogy miből jött rá, hogy jó szakember ez alapján, a beszélgetés alapján? Megkaptam írásban az előző munkahelyéről az eredményeit is, és kiválóan végezte a munkáját. Ezért is hívtuk be egy személyes interjúra, de nem tudtam, hogy ez ilyen furcsa lesz. Engem nevezelte furának? Nem tudom, kérdés esetleg, vagy valami. És a 3 hónap az pontosan milyen munkát jelentene? Hát valószínű, hogy nem abban a pozícióban tudnánk őt elhelyezni, ahol eddig volt, hanem nálunk az árumikor megérkezik, akkor azt kellene koordinálni, hogy melyik raktárba érkezzen. Ha ezt esetleg az úr el tudja végezni ön nélkül, akkor egy ilyen fajta... Ez mi? Elnézést, ezt most nem tudom, nem értem, hogy ez mi. Ezt a munkát tudja felajánlani a cégünk. Ez nem volt az álláshirdetésben. Nagyon sajnálom, de én tartok attól, hogy a kollégáim meg fognak rémülni attól, hogy egy olyan emberrel kell mindennapi kommunikációban részt venniük, aki nem hal, és...
Nem, és akkor mi van? Ha én nem hallok, maga fél tőlem? Hát én őszinte leszek, ha nekem ezt a szituációt egy óránál tovább kellene, akkor... Most ez, mit akar ez a nő? Most mondd meg! De most elnézést, de amit önök beszélnek, azt én... Fogja be a száját! Elnézést, de ez egy munkahely. Önök eljöttek ketten, és én azt... Azt próbálja kifejteni Ferenc, hogy neki kettő diplomája van, és ő jelentkezett könyvvizsgálói állásra önökhöz, ami tulajdonképpen még mindig csak az egyik diplomáját veszi figyelembe, de ez még oké, viszont... És ön most azért jött, hogy őt megvédje? Vagy nem értem ezt? Ezt nem értem. Mitől? Hát nem tudom, hogy azt hallom, hogy úgy érzékelem, hogy ön így ilyen Dobermanként állna az úr mögött. Doberman? Én nagyon sajnálom, én nem szeretnék hitegetni senkit, ezt még egyszer, ha elvállalja, akkor kapunyítás! 8. Amit a nő mutogat, azt jelenti, hogy hatalmas mellei vannak. Megyünk! Én nagyon sajnálom, én ezt az állást én nagyon komolyan ajánlom föl, ha elfogadja. Én nagyon szeretnék jót tenni ezekkel a nyomorult emberekkel. Fogyatékosok. Szerintem még jól is jönne, ha ott van a kartomon, hogy fölvettem egy ilyen embert. Tehát én szerintem ezt nagyon, ennél a cégnél nagyon testre szabott munkakör lenne önnek, ha elvállalja. Azért végtelenül örülök, hogy nem hallottam mindent. Hát akkor kikísérem önöket. Én nagyon örültem, és minden jót. Esetleg, ha ön megadná a négyek kártyáját, és legközelebb jönne egy hallásszérül, akit akkor tudnánk önt értesíteni, hogy tolmácsolhatna neki, vagy nem is tudom, ilyesmi. Mennek kifelé, már az ajtóban, Ildikó még utánuk szól. Adja le a négyek kártyáját a titkárnőmnek. Nem nekem, majd a titkárnőmnek. Köszönjük szépen! A viszontlátásra!